a picsába, de egy kigyártja a seggét, azt mondják, gyartja a segget, hülye gyerek. A faszodja, mint egy szargot. Ja, a picsába mondják, hogy melyik közelebb szargot, hogy ilyen anyám faszját csókolja, hogy a picsába, baszki. Segít csókolgatja, baznak, azt megnézi, hogy ott a büdös lyuka, baszki, azt ott a picsába dönt meg. Vágja a seggét, baszki. Picsába itt oda, hülye picsajú, baznak, mit kezdjek oda a kurva nénikém anyám faszáját, mint az a hülye libikókád áll a köcsög picsa, azt meg beszart, baznak, szájba tekert, szarhomat, baznak, a picsába ott van 3 szájba baszott. Bocsika, meg itt is van 3, itt meg 3 basszapó kurva szájba tekert bocsika. Bazdok azokat le lehet baszni, ha itt állják, le lehet fényképezni, levitózni a picsába, ezt mondja a kurva gyerek, apjának bazd meg, mint egy hülye gyerek baszki, úgy szarja a picsáját bazd meg.